Tisztelettel köszöntöm a kedves televízió nézőket. Önök a Lérci Ferenc Könyvtár és Közművelődési Intézmény Kultúrpercek című kulturális magazin műsorát látják. Az elmúlt héten a Duna Televízió Domovina műsorának forgatócsoportja tett látogatást a Kondorosi Szlovák Klubban. A program keretein belül a tájegységünkre jellemző disznótoros sütemények, a hájas pogácsa és a lekváros kifli készítésének mozzanatait örökítették meg. A hájas tésztát a régi disznótorok idején mindig egy asszony készítette. A disznóból kiemelt friss hájat megtisztította, majd feldolgozta. Délután begyúrta a tésztát, miközben felfűtötték a kemencét, és ott sült meg. A pogácsa vacsora előtt volt felszolgálva, úgymond előételnek és a pálinka kísérőjének. A lekváros kifli házi, kemény szilva lekvárból készült, a vacsorát követő desszert volt. A felvétel remek alkalom volt arra, hogy a klub tagjai sokak figyelmét felhívják a hagyományápolás fontosságára, és ezzel öregbítették lakóhelyünk Kondoros hírnevét a világban. 2017. február 11-én szombaton nagyon jó hangulatban telt a kézműves foglalkozás a Lérci Ferenc Könyvtárban. A szorgalmas kezek filccel dolgoztak, és a program során ízléses és tetszetős tolltartókat, valamint telefontokokat készítettek. Örültünk a találkozásnak, és legközelebb is várjuk a kedves érdeklődő gyerekeket. Ugyanezen a napon, február 11-én este remek hangulatú parti volt a művelődési házban, ahol Olá Peti és Kasnyik Marci fergeteges hangulatot biztosított a szórakozni vágyóknak. Köszönjük szépen mindkettőjüknek, és örülünk, hogy ilyen jó hangulatban telt el az újabb parti a művelődési házban. Február 2. hétvégén rendezték meg a Karlovac Open Kickbox Európa Kupát Horvátországban. A magyar kickbox utánpótlás életében fontos versenyen 28 nemzet 2100 versenyzője nevezett, melyek közül Kondorosról 4 fő volt jelen. A 4 fő több szabályrendszerben és kategóriában versenyzett. A várakozásnak megfelelően színvonalas küzdelmet hozott a verseny, és a kondorosiak bebizonyították, hogy helyük van a nemzetközi mezőnyben, mert remek eredményeket értek el. Kozman Mónika első éves serdülőként ezüstérmet szerzett. Malatyinszki Bendegúz szintén ezüstérmes lett. Chen Hang és Kovács Anita pedig a bronzérmet jelentő harmadik helyen végzett. Mindemellett Anita még egy ötödik helyet is szerzett. A torna legeredményesebb nemzete a magyar csapat lett 43 arany, 41 ezüst és 46 bronzéremmel, amihez a 4 kondorosi versenyző 4 érmet tett hozzá. Gratulálunk Litauszki Lászlónak és tanítványainak. Mint ahogy az kedves nézőink láthatják, egy új környezetben vagyunk. Volt már ilyen, amikor az ifjúsági közösségi műhelybe látogattunk el. Mostani adásunkban a Petőfi István Általános Iskolában vendégeskedünk. A következő percekben Laurinyeszné Trünyik Judit igazgatóasszony fog beszélni az iskoláról, az iskolai életről, az itt folyó munkáról és az elért eredményekről. Szeretettel köszöntöm a Kultúrpercek nézőit. A Kondorosi Petőfi István Általános Iskola életéből szeretnék önökkel néhány érdekes eseményt megosztani. Elsőként a fél évben végzett munkánkról szeretnék néhány adatot elmondani. Intézményünkben 316 tanuló iratkozott be szeptemberben, most fél évkor 307 tanuló került osztályozásra. Kitűnő tanulók az alsóban 26-an, a felsőben 17-en, ez összesen 43 fő, az össztanuló létszám 14%-a. Jeles eredményt értek el 12-en az alsóban és 10-en a felsőben, összesen 22. Tehát a jeles és a kitűnő tanulók aránya az 21% intézményi szinten. Erre az intézményünkben büszkék vagyunk, hiszen a tanulók nagyon szépen teljesítettek. 75 fő tanuló 115 tantárgyi dicséretet szerzett a fél év során. Sajnos bukásra is sor került. A bukott tanulók a felsős tanulók köréből kerültek ki, 17-en
buktak meg egy vagy több tantárgyból. Bízunk benne, hogy a második fél évben megfelelő segítséggel, pedagógiai módszerekkel, eszközökkel és szülői támogatással eredményesen fogják zárni a tanévet. A nyolcadikos tanulóink pályaválasztás időszakában éltek. A tegnapi nap folyamán 48 fő pályaválasztási jelentkezési lapját adtuk föl. Diákjaink összesen 47 intézményt jelöltek meg, ahol tanulmányaikat folytatni szeretnének. Van olyan tanuló, aki két iskolát jelölt meg, de van olyan, aki akár 6 intézménybe is beadta jelentkezését. Nagyon bízom benne, hogy mindannyian eredményesen fognak majd szerepelni a felvételi eljárásban, és megtalálják azt a középiskolát, ahol a életük hátralévő szakaszában tanulni fognak, és megtalálják azt a életutat, amit szeretnének majd folytatni. Több pályázat fut intézményünkben a Nemzeti Tehetségprogram keretein belül. Elsőként a Hagyományok nyomában című projektről szeretnék néhány gondolatot mondani. Ez a projekt 800 ezer forint támogatásban részesül, 26 tanulót vontunk be a projektben, ez elsősorban a szlovák néphagyományok körében és a néptánc témakörében eleveníti fel az ismereteket, illetve juttatja élményhez a tanulókat. Ebbe a projektbe Egriné Csomor Éva kolléganőm vezetésével 26 tanulót vonunk be. Ők a közeljövőben kirándulásokon is részt vesznek, így a Pilisbe fognak elutazni. A következő program az Értékeink címet viseli. Ez a program 1 millió forint támogatásban részesült. Ide 10 tanulót vontunk be Klucsi Kárpát kollega vezetésével. Ebben a programban a helytörténeti emlékek felkutatását végzik a tanulók a tanár úr vezetésével. A harmadik projektünk az Évszakok címet viseli. 1 millió forint támogatásból valósul meg. Ebbe a projektbe 16 tanulót vont be Nyerges Gáborné kolléganő. Ez a művészetek témakörében kalandoznak, több technikával megismerkedtek a gyerekek, és majd április végén egy kiállítással zárjuk ezt a Évszakok címet viselő programunkat, amelynek a kiállítása nyilvános lesz, és mindenkit szeretettel várunk el. Az iskolai pályázatok koordinálásában még Lónai Sándorné igazgatóhelyettes kolléganő segíti a kollégáik munkáját. Az első fél évben már elkezdődött a versenyekre való felkészülés, de a versenyek a második fél évben valósulnak meg. A napokban több versenyen vesznek részt tanulóink. Pénteken az Zrínyíron a matematika versenyre utaznak el Szarvasra 39-en. Történelmi megyei versenyen vettek részt diákjaink. Kazinci szépolvasási versenyre utaznak el szombaton Békés Csabára. Angol nyelvi verseny lesz a jövő héten, illetve a Simonyi Zsigmond helyesírási versenyen is megmérettetik tanulóink magukat. Ezeknek a versenyeknek a helyi fordulói már lezajlottak, és bízunk benne, hogy a megyei versenyeken is nagyon szép eredményeket fognak elérni. Diákjaink öregbítve Kondorosi iskola hírnevét, illetve Kondoros város hírnevét. A múlt héten zajlott a Békés megyei önkormányzat szervezésében a Békési értékmérő versenyek elnevezésű verseny a Szarvasi járásban, ahol általános iskolások és középiskolások versenyeztek. Az általános iskolások között a kondorosi gyerekek szerezték meg az első helyet. A csapat tagjai Gerhát Luca, Hrivnál Erika, Szabó Dávid, Vaskor Levente, felkészítőjük Sárközényi Zuberec Klára kolléganőm volt. Ők a jövő héten Békés Csabán folytatják a versenyzést. Bízunk hasonló szép eredményekben. A héten az alsó tagozaton a tegnapi nap folyamán zajlott a farsang. Nagyon színes forgatagban volt része, vagy vettek részt a gyerekek. A nyitótánc, a kolléganők bemutató tánca, meglepetés tánca, zsákba macska várt a gyerekeket, kellemes délelőtt elzártuk ezt a farsangi délelőttöt. 17-én pénteken pedig a felső tagozaton kerül megrendezésre a farsang, egy télkergető címet viseli, ahova különböző produkciókkal készülnek diákok, tanárok,
és a szülői munkaközösség tagjai. Bízunk benne, hogy egy kellemes kora estét tölthetünk együtt a diákok, pedagógusok és szülők. Köszönöm szépen, hogy meghallgattak. A hétvégén nem a szokásos időpontban szombaton, hanem február 19-én vasárnap lesz a kézműves foglalkozás a tájházban. Az érdeklődőket 10 órára várja Takács Dominika. A rendezvényen virágcserepeket festéssel díszítenek a kisdiákok, majd virágmagot ültetnek bele. Az érdekes összejövetelre szeretettel várják a kézművesködni vágyókat. 2016. november 13-a és 18-a között 17 tanár vett részt Ausztriából, Szlovéniából, Baszkföldről, Olaszországból és Magyarországról a fenntartható fejlődés jegyében meghirdetett élelmezési programban az afrikai Burkina Fasóban. Hazánkból az egyik utazó Sárközini Zuberec Klára, a Kondorosi Petőfi István általános iskola tanárnője volt. 2017. február 22-én szerdán 17 órától a könyvtárban tart élménybeszámolót erről a nem mindennapi kalandról. Minden érdeklődő szeretettel várunk. A Dérci Ferenc Könyvtár és Közművelődési Intézmény rajzpályázatot hirdet iskolás gyermekek számára Nekem szülőhazám címmel. A felhívásra várjuk akár az országunkkal, akár a városunkkal kapcsolatos munkákat, melyek a hazafiasságot, a szülőföld nevezetességeit mutatja be. A zsűri 4 korcsoportban fog eredményt hirdetni. Első-második osztály, második korcsoport, a harmadik-negyedik osztály, harmadik korcsoport, ötödik-hatodik osztály és a negyedik korcsoport, a hetedik-nyolcadik osztály. A beadási határidő 2017. március 10. péntek 15 óra. Az alkotásokból kiállítást szervezünk, melynek megnyitója és az eredményhirdetés március 13-án hétfőn lesz a Művelődési Házban. A Kondorosi Evangélikus Egyházközség szeretettel várja önt és kedves ismerőseit 2017. február 18-án szombaton 18 órára a Kondorosi Művelődési Házba, az 5. Kondorosi Evangélikus Bárra. Belépő jegyek 3500 forintos áron, valamint támogatói jegyek az Evangélikus Egyházközség hivatalában vásárolhatók meg. A szervezők köszönettel fogadják a tombola tárgya felajánlását is. A jó hangulatról a Tomassi Party Band gondoskodik. A rendezvény fővédnökei Ribárszky Péter polgármester úr és Kondor Péter evangélikus esperes úr. És végül egy fotópályázat, melyet már előző adásainkban is hirdettünk, az ifjúsági önkéntes közösségfejlesztő műhely pályázatot hirdet Kondorosi Érték Nekem címmel. A téma Kondorosváros helyi értékeinek bemutatása, bővítése, melyek fotókon keresztül kerülnek megvalósításra. Pályázati kategóriák ifjúsági korcsoport 14 éves korig és felnőtt korcsoport. A pályázati feltételek személyenként maximum 3 darab fotóval lehet indulni, melyek felbontása minimum 3 megapixeles lehet, és bármilyen technikával készülhetnek. Lehetnek fekete-fehér vagy színesek. Elfogadott formátum a JPEG és a PNG. A képeket kizárólag digitális formátumban lehet beküldeni az info@iokm.hu e-mail címre. A fájlok elnevezésének egyértelműen tartalmaznia kell az alkotó nevét és a kép címét. A pályázat leadási határideje 2017. február 28. 12 óra. A beérkezett pályázatokat amatőr és profi fotósokból álló zsűri bírálja el. Kategóriánként az első 3 helyezettet díjazzák, valamint közönségdíjat érdemel az IÖKM Facebook oldalán legtöbb szavazatot kapott alkotás is. Az eredményhirdetés időpontja 2017. március 7-e. Kedves nézőink! Mai műsorunkban tájékoztatásunkat szerettünk volna közölni önökkel. Köszönjük szépen figyelmüket, viszontlátásra!